Brün brün. Zoli felrobbant. Gyere. Gyertek már! Playtime-ban. Alika, No, na mit teszel ott? ma semmit. Ott semmi. Várj. Beteg vagy? De előtte megmondtad a kezedet. Hát mi van már, Mare? Hogy kell felmenni? Lábaiddal. Tényleg? Ma hát ilyen nincsen a kurva creeper anyját. Hogy azt a mocskosta. Egyetértek. Vagy én mondom neked, hogy azt a retkés pofáját. A számítógéped. Hát most vegyél te egy újat nekem. Már ott szüleid ott szerintem ordibálnak, hogy porod le vagy, én nem tudom. Már belerakódod? És most, Na oké. és most mi Adolj van? be engem vissza barát. Hitler, ti meggyakszoljuk! De hova fogok tenni? Milyen is, gyere? Elkezdem kivogálni az ereimet egyesével. Csillagtól bedel. Patapim brim brim patapim brim brim patapim brim patapim brim Error event! Az mi? Hát én megverek valakit, de úgy megcsípölök valakit, hogy így létezik. Most felrobbant a szerver, vagy mi? Error event. Another power action is currently being processed for this server. Please try again later. Milyen power? Hát ennek életében nem volt power szerintem. Igen. De a Minecraftban impeachad el. Igen. Zoli. Ez mi van ott, Mare? Én leégetem a házat. Nincs. Te cseszi! Te van. Nincs tam volam, áno, že dobre, no. Že bož, než volám, mám tu pojorinoval. Áno, Bravo. Ciao! No nem fogod be! Kivel beszéltél? Az anyám volt. Üdvözlöm, drága! Margita, Megfogok! Kidobott le! Nem, de az automatikusan tette be! Hát az anyukád nem Úgy tette be, hogy Margit Salaja. Anyukád mi? Mariana, nem Margit. Mariana. Margarita. Most megyek NX... Most megyek NXP-zni. Menj el! Menj el! Hey, veled kimegyek! Hey! Minecartot ide! 490. Na mennyi nem? Minecartot ide! Jó Zoli, te nézz az egyik oldalra, én a másikra, és tudunk mind a ketten, jó? Jó, tudod mit, nekem erre nincs kedvem. Csinálom még egy farmot mellette. Jó, oké. Gyerünk csinálni még egyet. De messzebb tőle. És miért? Hát de nem, több Másik emeletet kell ide irányba kell. csinálni. Csak 2 emeletet csináltatok. Nem működik úgy, hát Nincs nálam. Nem nálam van. Danilál van, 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 Danilál van.
Fiú! Adamástól? De most itt tudom, hát tele volt az egész salkör! Mit írt ki, Dani? Ugyanezt. Ádám, gyorsan. Mi gyorsan? Ádám, gyorsan. Nem lett perback, hogyha nem TP-zett? Vannak. Senki egy lyukával halt meg. Nem tudok oda nem menni. Ott. Nem? Ott. Végre a szervernács. Ott lent. Én... Figyeljetek már! Ide figyeljetek már, még egyszer valaki kikapcsolja ezt a szervert. 2, 3, 4, 5, 6... Na, kirepedezik már! Csépelő madár. Ennek problémái vannak? Amúgy tudtad, hogy neked problémád van? Igen. Akarom, hogy retkes Neoforge-ot, hogyha már ott van, akkor indítsd el és nem Fabricot húzzál le. Nem érdekel senkit a retkes Fabrik. Mi ez a kurva szagít?Lasztítotál. Én nem. Nem. De ilyen fura szag, ilyen... Hát mondom, hogy te. Hogy a mikrofonban nyálasztam, vagy mi? Jaj, az. Nem ott Mi a kar... szarom ez a szag? Oh my god, help me, please! Fiúk, én szerintem Zolinál neki a szülei agymigrént kapnak. Már rég. Nem, te tőled hamarabb kapnának agymigrént. Hát te ott Beszélsz, hogy kiestenek az agya. te úgy óbégat van, mint egy szeri gozinál. Nekem elegem volt ebből. Fogd magba!